Céláim! Az előző részben rengeteg verejtékkel és munkával megtanultuk programozni ezt a masinát, úgyhogy most jutalmazzuk meg magunkat és játszunk egy kicsit. Amióta nem kell szétbarmolnunk egy eredeti cartridge tartalmát, illetve bárki számára elérhetőek a profi fejlesztőeszközök. Az Atari 2600 konkrétan felébredt teszthalóti állapotából, és nem elég, hogy egyre erősebb fenevaddá növi ki magát, még agyakat is fogyaszt, ha már megtehetné. Merem állítani, hogy ma már 100-as nagyságrendben elérhetőek az otthon főzött gálmák erre a konzolra. Csak az Atari Age boltjában 102 játék kapható, amikor ezt a felvételt készítem. És akkor még nem is beszéltünk az önkiadott, valamint csak binfile formájában elérhető játékokról. Vajon hasonló válság közelebb, mint 1983-ban, amikor a sok hulladékba egyszerűen belefulladt a piac? Ennyire azért nem menjünk előre, kezdjük a legelején. Idővel magam is szeretnék Homebrew játékot fejleszteni. Ha végre nekifogok, az Atari 2600-on fogom kezdeni. Albert Jaruso. A független fejlesztéseknek alapvetően két formáját dívik, az indie és a Homebrew. Az indie fejlesztők mai gépekre készítenek játékprogramokat, amik sokszor hordoznak magukban retro hatásokat, hiszen éppen a vérkapitalista fejlesztő stúdiós lehúzós világgal szembe jöttek létre, mint innovatív alkotások. Ma már mondjuk az indie gaming is egy külön iparág, többnyire főállásban végzik csapatba tömörült programozó. A Homebrew ezzel szemben mindig valamilyen konzolra készül, jó magam a 6. generációnál húzom meg a vonalat. Ennek egyik oka, hogy a későbbi konzolokra nem igazán készültek Homebrew játékok, ugyanis ahhoz a kalóz változatokat is olvasnia kell a géphez, amihez viszont általában bele kell építeni egy modchipet. A másik pedig a későbbi gépek komplexitása. A korai konzolokra könnyebb, rövid időn belül fejleszteni, hiszen a korlátok miatt amúgy sem dobhatnánk össze túl bonyolult játékokat. És létezik Homebrew a legelső Odyssey-re is, na ez az, amit még én is nehezen hittem el. És hát a Homebrew szó egy utalás az otthoni sörfőzésre, hát hogy is lehetne nem szeretni? Szóval az indie és a Homebrew közötti határvonalat nehéz is volna meghúzni, vagyis rendesen átfedés a kettő között. De akkor mondjunk példákat: a Minecraft, World of Goo és Undertale indie, a Little Medusa, Princess Rescue, Dreamcast Quake pedig Homebrew. A fő különbség talán, hogy a Homebrew mind a mai napig egy elsősorban egyemberes meló, és ez kifejezetten tetszik is benne, ugyanis nekem is nagyon nehezemre esne bármilyen feladatot kiszervezni, vagy belátni, hogy ezt én valamiképpen ne tudnám megoldani. De hogy konkrétumot is mondjak, a legnépszerűbb Homebrew konzolok az Atari 2600, az NES, a Game Boy Advance, a Dreamcast és a PSP, mindegyiknek elég jelentős és profi fejlesztői gárdája adott. A továbbiakban viszont én élesen elválasztanám a hacket a Homebrew-tól. A hack alapvetően arról szól, hogy a bináris fájlt visszafejt és pár dolgot módosít az assemblyben. Nekem ez a dolog soha nem tetszett, mert többnyire csak pár sprite és a színek cseréje történik meg, minden más marad a régiben. Ezzel szemben a Dimake igencsak kedves a szívemnek, ebben az esetben egy modernebb játék kerül elkészítésre régebbi hardware-re, igazán aranyos kihívás. Persze, itt is van, aki felhasznál egy nevet egy közepes játékhoz, hogy felfigyeljenek rá, ezekre most nyilván nem gondoltam. A másik fantasztikus dolog pedig az önálló játék, aminél Atari 2600 esetében két dolog állhat elő. Vagy az eredeti korlátokhoz akarnak hülyek lenni, vannak a 4K-sok, akik nem hajlandóak 4 KB-nál többet használni, de a kevésbé ókonzervatívok java sem hajlandó az eredeti 16 KB-os korlátot megugrani. Ezzel szemben meglepő módon a forradalmárok állnak, akik plusz RAM-mal, DPC plusz tuninggal és minden egyébbel tornásszák fel a gép képességeit az egekbe, a Draconianban már beszédgenerátor chip is került a terem uráját.
Hogy én mit is gondolok ezekről? Hát felőlem a ROM méret nőhet ameddig akar, a Princess Rescue 32 KB, a Play konkrétan szintén 32, a Zibi de Porcupine viszont 64 KB, viszont ott már a Banksy mellett speciális kódolás is szükséges, és DPC Plusszal együtt nem is működik. Viszont az említett játékok egyike sem tartalmaz sem DPC Plusz, sem a Sera Superchipet, és én magam nem is tervezem ennek használatát. Tény viszont, hogy a fejlődés döbbenetes, ebben a Spiceware és a Champ Games áll az élen, utóbbinak lelke John W. Champeu, aki a 90-es években már aktívan retrozott, a Spiceware pedig Darren Spice csapata, Nathan Strum viszont mindkét helyen besegít a grafikában. Profik már itt is csapatban tolják, na hát! Úgyhogy többnyire ők készítik az állejtős játékokat. Mivel tényleg töménytelen mennyiségű játékprogram jelent meg erre a konzolra, idő hiányában csak most párat mutaték be nektek, amiknek viszont külön epizódot nem szánnék. Kezdjük ezek közül az egyetlennel, amelyik fizikai formában van jelen, a Trust Plus 1986-ban jelent meg a BBC Micro-ra, Jeremy Smith ötletéből, aztán megjelent a Commodore 64-re, a ZX Spectrumra, a Commodore 16-ra és talán az összetettebb kenyérpirítókra is. Az Atari 2600 változatot Thomas Jentz jegyzi, a zenéjét pedig nyitódalnak akartam, de több beszólás jött, mint egy Puzsér komment alatt, úgyhogy dobtam. Pedig Paul Solkumnál kiismerhetné jobban a Tia hangképességét, hiszen ő lőtte a színkártot, és ez a zene amúgy is... A játék semmiben sem rossz, amit a Commodore 64 változat, sőt a hangeffektek hangulatosabbak és több is van belőlük. És nekem a zene is jobban tetszik. Az irányítás kifinomult, bár D-paddel ez speciál lehetetlen, azon kevés játék egyike, ahol a joystick sokkal inkább kézre áll. A játék célja pedig, hogy felszedjük a csomagot jelképező gömböt és meglépjünk a bolygóról, közben agyonlőnek, falba repülünk, a csomag elránt minket a büdös francba. Nem mindig vagyok benne biztos, hogy Newton, Galilei, Yoda és más erőszakértők szerint ez a fizika helyes volna. Érdekes módon a generátor destabilizálásával és a bolygó felrobbantásával kihagyhatjuk a pályát, amikor... Azt meg kell hagyni, hogy ez a játék nem unfair módon okoz tisztességes gyomorfekét, hiszen az irányítás egyszerű és responsív, a probléma csak bennünk lehet, amiért nem tudunk egyszerre irányba fordulni, gázt adni, lőni és pajzsot generálni. Ahhoz képest, hogy Commodore 64-en gyűlöltem itt, egészen megszerettem és konkrétan a 3-4-réggel is vittem. Érdekesség, hogy szabadon lehet állítani, a játék NTSC vagy PAL palettát használjon. Ami annyiban érdekes, hogy ebben a játékban idegen bolygók, idegen tágkormányai között mozgunk, amiknek nincsen földi referenciája, ráadásul a színük pályánként változik, így érdemben nem is befolyásol semmit. Illesszük be ezt a csodálatos találmányt, a Harmony Cartridge-et, és lássuk, milyen mesterműveket rejt. Stay Frosty 2 egy rendkívül komplex és aranyos karácsonyi platformer, amelyen el kell oltani a lángocskákat a saját testünkkel. Érdekes módon a répa power-up hatására és a saját testünkből tudunk hógolyocskákat gyúrni, ami egy kissé emlékeztet arra, mint amikor a zombik a saját belsőségeikkel kezdenek el dobálózni. Az elveszett testünket a pályán lerakott hótömbökkel tölthetjük fel. Vagyis a zombik beszabadulnak a hentes üzletbe és feltöltik magukat a pultból. Sokszor csak akkor érhetünk el valahova, kisebbek vagyunk rendes méretünknél, ez mellett el kell kerülnünk a Phoenix madarakat, akik halhatatlanok, így valamiért az ő lángolásuk oké, de ha hozzánk kérnek, lecsípik a répánkat. Ez mellett szedhető fel még seprű, amivel duplákat ugrunk, hópie, ami visszahozza a felszett hótömböket, és a szén, ami láthatóvá teszi a nem látható platformokat, de ha csak leszedált lángokat felkorvácsolja. Ez mellett van még forró talaj, virgáccsal mozgató falak, szóval tényleg rendkívül komplex, változatos és szórakoztató, csak ajánlani tudom. A Spies in the Night egy teljes mértékben látóan Atari Basic játék, ami a napokban lett elérhető az Atari Age polcain, előtte limitáltan a készítő adta ki. A játék végtelenül egyszerű, mégis az ötletes és hangulatos megjelenítés, mint a noir hangulat rendkívüli módon megragadott benne. Kémünk minden képernyőn kap egy random generált terepet, amin vannak magas és csak derékig érő fedezékek, a torony pedig folyamatosan forog, és ha abban a pillanatban fordul erre, amikor éppen szabadon garázdálkodunk, vagy éppen kilóg valami, akkor testünk ólom koncentrációja jócskán megugrik. A cél, hogy az időlimit letelt előtt eljussunk az adott szint végére, és felrobbantsuk az őrtornyot. Szintén egy tökéletes, eredeti alkotás. A trash elég borzasztóan néz ki PAL gépről rögzítve, de ami szimpatikus benne, hogy milyen hatalmas és szépen mozgó sprite-ok vannak benne, kár, hogy az irányítás eléggé nehézkes, nehéz lenne elmagyarázni, de felesleges volt beleerőltetni a lövedék pályának mozgatását.
az ellenfeleknél a maguktól szétpukkannak, és hát a végtelenség megy előre újra és újra ugyanaz, miközben szemetet gyűjtünk a pályán. A következő bemutatni való nem is egy játék, hanem egy komplett zenei album. Glafuk jobb dalai szólalnak fel benne, és bár tudom, a többséget kínozza ez a nyers, torz hangzás, én azért csípem. Sandcastles, na ez még egy NTSC játék pálon gyalázva, ezért ilyen fura, amúgy az a tipikus Battery Basic játék egyszerű animációkkal és játékmenettel, minden ellenfelet ki kell lőni és mehetünk a következőre. Ami miatt kiválasztottam mégis, mert kb. Ezek a Battery Basic átlagos képességei, illetve valamiért az ember mindig tudni akarja, hogy mi jön a következő pályán. A végén még boss csata is van, kiverhetjük a kaszás fogait. Úgysem eszik már semmit. A Nexion demója szintén egy érdekes próbálkozás. Kis felbontású FPS, akár a Duma VIC-20-re. Ezen technikailag nagyon sokat gondolkodtam, hogy hogyan is működik. Hiszen Battery Basic ez is, gondolom legenerálja a képet a legelején, aztán random belső kapcsolít lent blokkokat, az irányokat észben tartja, és ez alapján tesz kísérletet a fenti kis ablakban a terep kirajzolására és az ellenfelek pozícionálására. Kamu 3D nem egy van az Atari 2600 tárában, de a Walls of Merlin az egyetlen kiadott hámgroup, ami képes volt rendesen mozgó 3D-t kreálni, de mivel a kép döntött, neked is ágyon fekve érdemes tolnod. Hogyha jól látom, akkor ez egy Vallus Merlinus. Nem megmondtam magának, hogy álljon le. Champ Games fejleszti a nagy sikerű Mappy átiratát, ami szintén a Commodore 64 által átítatott gyerekkoromból kísért. Érdekes módon akkoriban nem vetődött fel bennem a kérdés, hogy még hogyan lehet fegyver egy bezárt ajtó. Így nem csak a gázóra leolvasót, a Jehovát, de még a retro cuccaidat hozó postát is elintézed. Ha jól értem a játékot, egy egérrel kell kirámolni a cicalakot, ami igazán macskás hely, hiszen tele van trambulinokkal, amik nem éppen a helyváltoztás megszokott eszközei. Hangok még nincsenek benne, úgyhogy választ ki a leginkább ideillő zenét. Lopni, megyünk lopni. Aztán Uzsgyi! Azért felmerül bennem a kérdés, hogy mikor mondjuk ki végre, hogy mi az, ami már lehetetlen az Atari 2600-on, ha így megy tovább, talán lesz rá még StarCraft is. A számomra kiejthetetlen, hogy Anteater egy Commodore 64 játék, valamint arcade klasszikus átirata a konzolra, ami ráébresztett, hogy mi a baj a mai fejlesztésekkel. El tudnátok képzelni egy mai játékban, hogy földi malacként hagyják zabály? Ez a fajta kreatív koncepcióalkotás sajnos csúnyán a múltba veszett. De nem akarok mindjárt videómban valami vénember módjára a jelen miatt keseregni. Úgyhogy visszatérve a játékban nyelvünkkel fel kell szedegetnünk a ropogós hangyabábokat, közben vigyázni, hogy semmilyen lény ne csíphesse meg a hátrahagyott nyelvünket. Érdekes módon a kukacot csak hátulról lehet elintézni. Szemből nyilván leharapja nyelvet hegyét. Részszemről nagyon város, a Commodore 64 változatnál ráadásul jobban hasonlít az eredetire, ami azért elismerésre méltó. A végére maradt a Conquest of Mars, ami meglepő módon a legelső játék, amit anno az emulátorban játszottam, vagyis a legelső Atari 2600 játék, ami elé leültem sok évvel ezelőtt. Azóta persze kapott egy csinos kis update-et új elemekkel, így már teljesítetlen számomra, utálom az ilyen hülye lézeres pajzsokat! A játék piszok egyszerű, mész lefelé, felszedsz egy tárgyat, aztán túl kell élned hátrafelé is, csak ahhoz túl kellene jutnom ezeken. Ez most nem megy. No, én ezeket a Homebrew játékokat ajánlom, most ott következő néhány olyan játék, amit ti javasoltatok nekem. Érdekes volt látni, hogy mennyire a régi játékok update-jei és az átiratok szerepeltek az ajánlatok élén. Kis trükközéssel csak sikerült a Star Castle-t rögzíteni a Stella emulátorban, valamiért egyáltalán nem működött a harmadik cartridge-el együtt, ami lehetséges azért volt, mert 270 scanline-on fut valamiért a szokás 262 helyett, illetve furcsa, hogy 28 kilobajtot foglal, miközben 260-ait szokták a bináris fájlok kitenni. Sajnos most már esélyem se volna bemutatni a rendes hardware-en, mert a harmadik cartridge-em a Plague bemutatóján megadta magát.
Gyűrhajóval kell kissé az Asteroid stílusában egy űrben levegő kastélyt lerombolni, ami szintén inkább engem egy űrhajóra emlékeztet. Gyakorlatilag pajzsokat fejlesz ma köré, kiküld kisebb felderítő űrhajókat, amik szintén megtámadnak, aztán mint a Yars Revenge-ben idő után ő maga is elkezd lövöldözni. Próbáljátok ki, amúgy egy nagyszerű játék. A Ladybug a Champ Studios fejlesztésében így kimaradt nekem egy érdekes kis Pac-Man klón, amiben talán levéltetveket eszegetném békés katicánkkal, akit egyre gyorsabb és okosabb rovarok vesznek üldözőbe. Tudjuk a falakat manipulálni és belevezetni a nem túl okos ellenfeleinket a halálcsapdákba. Kemény dolog a rovarok élete. Érdekes, hogy ezt a játékot anno nem portolták 2600-ra, nyilván vagy a gép képességeit becsülték le, vagy féltek a Pac-Man átirat bukása után egy klónt bedobni. Space Rocks! Na igen, Asteroids egy kicsit másként. Én bevallom, kicsit csodálkozom, hogy ez miért van a listán, ugyanis azt lesz számítva, hogy visszahozta az eredeti játék vektoros grafikájának hatását, nem sokat változott. Nekem az eredeti jobban bejön, és hogy őszinte legyek, nem voltam soha nagy rajongója az Asteroidsnak, klasszikus ide vagy oda. Duck Attack, na igen, sajnos NTSC verzió és csak demo, ebből nem találtam freeware letölthetőt. Igazi anatidadeofóbiásoknak való játék, lényegében az Adventure egy nagyon drogmámoros, megdöbbentően nagy sprite-okkal dolgozó kiadása. Itt mondjuk tényleg érdekelne, hogy mi a programozó trükkje. Lényegében el kell lopni a kacsák tojásait és kinyitni velük azokat az ajtókat, amik pont olyan színűek, mint a tojás. A való életben azért ne próbáljátok ajtókat tojással kinyitni. A kacsákon túl rengeteg ellenféltől az életünkre, sok ajtó vezet a biztos halálba, szóval érdekes játék annyi szent. You know first, ez nagyon hasonlít a Beam Riderre. Kellemes arcade lövölde hangulat árad belőle, mind a háttérmozgása, mind az ellenfelek növekedése nagyon ügyesen megoldott. Bár bevallom, hogy itt is az eredeti nyer meg jobban. Kicsit lassabb ugyan, de valahogy jobban szeretem a hangulatát, és valahogy kellemes érzéssel tölt, az Atari átirat ráver az eredeti Intellivision változatra. A Felldownt is sokan kérték, ami tényleg arról szól, ami a címe, két rapek futkos és mindig lejjebb és lejjebb jut, aki fent ragad, annak vége. A gép kifejezetten okos, a power-upok sem rosszak, kicsit csodálkozom, hogy az öngyilkosságon túl mire jó az ugrásgomb, amit a gép sem használ. Nekem kicsit túl monoton. A Wall Ninja viszont akár a mai telefonokon is futhatna. De hol van az érintőképernyő? Ugyanis egyetlen gombbal kell irányítani. Lényegében falak között kell ugrálni, túlélve az akadályokat, miközben a fal is egyre közelebb jön és tüskék, meg más akadályok is az életünkre törnek. Aki a Flappy Birds-re asszociál, az nem is téved nagyot, viszont szerintem ez lényegesen kreatívabb, ráadásul az Atari Box segítségével, ami gyakorlatilag egy modern kütyű a konzolhoz, még a High Score-t is elmenthetjük. Hogy a végére még fokozzam a dolgot, betekinthettem, hol tart Kristóf próbamechanik játék a fejlesztés terén, és ez az intro, ez már lassan a +4 játékok szintje lesz. És nincs benne semmi plusz, egy sima 32 kilobájtos játék. Pont mint az enyémek. Itt derül ki, hogy egy azon gitáron lehet Dream Theater-t és Hooligans-t is játszani. Ennyi fért bele, igyekeztem annyi játékot bemutatni, amennyit bírtam szussza, most viszont következzék két igazi mestermű hámrú csemege a konzolra, az Anguna és a Panky the Panda.